Nagyon melege van, ezzel kicsit szenvedünk is, túl meleg a vízünk, de valahogy mindig pont addigra szerencsére rövid a gyorság, és ugye kiérünk, mire már ilyen 107-8-al érünk célba, az meg így ilyen pont jó. Lassan is jön vissza, ugye még a cél után kéne gurulnunk, de ugye megállunk, mert nincs rendszámunk. Ott szenvedünk egy picit vele, mire leküzdjük, hogy járatjuk, hogy lemenjen, de élvezzük nagyon. Hát a oroszlány az mindig jó nekünk, egy szívünk csücske. Ha már nincsen közvetlen mellettünk, ahol lakunk pálya, úgy nem, pálya van, csak nem nincs rajta verseny, de ez olyan, mintha hazai lenne. Szeretjük minden évben. Igen, szeretnénk, jó, szerencsére jó a tempónk. Úgy érzem, hogy jobb, mint amire vártam. És még van is lehetőség, tehát azért még azt is tudom, hogy még van hova fejlődni is ebben is, tehát még a kocsin is még találtunk egy pár dolgot, én is magamban is, meg az autóban is, hogy kicsit összerázzuk magunkat vele. De hát mindig most egy picit óvatosabban jöttünk visszafele, így meg felborítottam egy guminassítónak a középső gumisorán. De azt is sem értem, hogy hogyan, mert igazából még alá is volt fékezve, csak egyszerűen neki kormányoztam, egy ilyen elméláztam, vagy nem is tudom, egy túl lazára vettem, hogy már olyan lassan jövünk, hogy ennyivel már nem lehet elborítani, és akkor mégis pont sikerült. Tehát lehet pont ezért már kibillentett egy picit a ritmusból, és ugye ez nem jó, úgyhogy megint szerintem megpróbáljuk ugyanazt a tempót menni, nem forszírozom most tovább egyenlőre, meg kellett, hogy álljak egyben, most már nem erőltetem tovább, visszavettem egy picit, próbálok tényleg, tehát most ez így elég lesz, úgyhogy majd még remélem lesz rá lehetőség, hogy tovább fejlődjek, most ezt így megállok itt egy picit szerintem.
szeretjük ezt a versenyt, de nagyon nehéz is, meleg is volt, kocsi is, azért minden részét egy kicsit meg kellett szokni, hogy egy picit minden más, tehát nincs két egyforma autó, ugye, de szerintem jó lesz, vagy ha lesz lehetőségünk majd menni, akkor biztos, hogy nem úgy lesz most, hogy azt se tudom, hogy mit, meg hogyan, mi fog történni, de nagyon jó teszt is volt, meg minden, meg sikerült is. Így úgy néz ki, hogy megnyertük, nem tudom pontosan, hogy alakult a végére, de még vannak, akik még jönnek a gyorsan, ezért nem lehet 100%-ra mondani, de viszonylag jól sikerült az utolsó gyors is. Én azt gondolom, hogy ezt így már talán megvan, de ha nem, akkor sincsen baj, nagyon jól éreztük magunkat, teljesen jó volt a csapat, olyan jó, hogy tartják bennem a lelket, meg minden, velem támogatnak mindenben. Jó érzés, nagyon szuper. Volt benne ilyen érzelmi hullámvasút is, de ez ezzel járt, gondoltam, hogy ez így lesz. Ja, mindenkinek köszönök mindent.